hanem Angliában. Fiatal úr! Trotwood! Trot! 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 Édesem! Trot! Hogy van Agnes? Ó, persze, nagyon jól. És ugyanolyan gyönyörű, mint valaha. Ha találnék szavakat, még szebbeket is mondanék róla. Van valaki csodálója? Számtalan. 20-szor is férjhez mehetett volna, amióta elmentél. Vajon miért nem tette? Azt hiszem, mert szeret valakit. Tudja, ki az? Ő nem árult el a titkát, de azt hiszem, én ismerem. Azt hiszem, nagyon is jól ismerem. Nos, nem akarod meglátogatni? Úgy gondolod, örülne neki? Mr. Dick, mit tegyen a fiú? Béreljen lovat, és holnap vágtasson Canterbury-be. Agnes! Trotwood, te vagy az! Tényleg te vagy az? Igen. De jól nézel ki. Te is. Mondd! Agnes. Azért mentem el. Tudom, miért mentél el. Tudod? Igen. Te tényleg mindent tudsz rólam. Mindent azért nem. Elmentem. Elmentem és szerettelek. A távolban is szerettelek. És hogy visszatértem, most is szeretlek. Ezt is tudtad? Igen. Mindig jobban tudtam titkot tartani, mint te. Mi a titkod? Egész életemben téged szerettelek. Drága, imádott Rod. Van még valami, amit el kell mondanom. Ami nagyon fontos nekem. Dóra halála napján elmond az utolsó kívánságát. Azt akarta, hogy én vegyem át a helyét melletted. Megteszed. Igen. Most befejezem a történetet. Agnesszel az oldalamon. Ó, Agnes, Agnes! Hajoljon arcot hozzám akkor is, amikor a valóság eltűnik előlem, akár az árnyak, melyektől most búcsút veszek. Hadd lássalak magam mellett akkor is.